mai videóban Minecraftozni fogunk, azzal ez egy kis különbséggel, ha követ bányászok, akkor OP cuccokat kapok. És akkor kezdjük is el. Számomra ez elég érdekes kihívás, ugyanis nem tudom, hogy mit dobhat a kő, melyen OP cuccokra gondol. Ender Pearl, vagy esetleg csak OP aranyalma, meg ilyen szettek. Hát, most nézzük meg. Nézzük, működik az Autopack. Hát nem. Bár mondjuk én vagyok a hülye, mert én indítottam el 1.21.8-ban az 1.21.7 helyett, ami a javasolt verzió. Próba cseresznye 2. Ó, működik. Ó, miket kapok. Az szép. Úszett, meg gyémánt balta, nagyon jó. Igen, jól látjátok, betöltöttem mod. És kaptam is rendesen az OP cuccokat, leginkább a páncélfestékeket, de akadt itt szett, illetve kardok is, fegyverek is. Amit következőnek kaptam, attól leesett az állam. 16 Ender Pearl, már csak Blaze Rodot kéne találni. Fakapa, hát az nagyon... Totem, oké, az nagyon jó, a totem az mindig jó. Netherite block, az is jöhet, hát a fakapa mellé az... Még egy totem! Totemek jöhetnek. Bot helyett mondjuk. Jaj, támadós állásban vannak. Mondjuk annyi is tettem, nincsen, hogy én tudjak izélni. De azért megölöm őket, hát most már kértetek a napra. Kéne egy jobb csákány, mert hát ez nem annyira jó. De akkor vágjunk fát. De gyorsan vágja. Akkor rakjuk el a cuccainkat. Hát nem a totem helyére akartam volna rakni. Ó, mindjárt lesz chest. Csináljunk dupla chestet. Ó, lekaroltam mind a nem baj. Akkor plusz egy. Rakjunk bele mindent, ami most nem kell. Mondjuk az Ender Pearl-t is, nem akarom azt elveszteni. És próbálj meg akkor még bányászni, hát ha kapunk jobb. Menj már innen. Jó, meghalt. Hát kajának csak enchantolt aranyalma van. Jobb csákányt adjál, légy szíves, mert azzal többre megyek. Ne kapát adj, hanem csákányt! Ott van a csákány. Milyen csákány? Unbreaking 3-as, de nem érdekel. Ezzel legalább gyorsabban tudok bányászni. Blaze Rodot kéne találnunk, hát ha átmegyünk a Netherbe mindjárt. Amiket nem kell, azokat lerakom. Ezt vigyük magunkkal, amelyet nem biztos, hogy találunk még. Hát akkor menjünk tovább vándorolni. És ezzel elindultam a felfedező utamra. De egyszer csak gondoltam egyet, és ez történt. Na, egy kő, mit ad? Hát semmi, jó. Pedig én esküvel hittem. Valami jót kéne találni ahhoz, hogy akár ne kéne átmenni a Netherbe, mert tud-e dobni mondjuk Blaze Rodot. Ma tud, akkor megspórolhatnánk egy jó kis Nethert. Az jobb csákány? Az sokkal jobb. Obsidian! A Nether akkor nem lesz annyira nagy probléma számunkra. De azért megnézzünk mindent. I, az jöhet. Milyen I? Ó, mendinges I. Szuper. Hú, megy le a nap. Akkor valamit... hát mondjuk annyira nem félek a zombiktól, meg a szörnyektől, mert van ez egy elég jó szettem. Hát, ez 3 armor, ez 2, akkor ez jobb, ez jobban megéri. Jó, maradt. Hát így estére is még bányázhatunk csak egy picikét. De most ezek a töredékek nekem mire jók? Jak. Jó, csákány megint egy. Flame és punch, hát nincsen nyilam hozzá. Ó, Fortune 3, de hát... Nekem vasat adjatok. Mondjuk valami aranycucot is kéne magamra raknom, mondjuk egy aranysisakot. Megyünk a Netherbe, akkor jobb legyen. Jó. Ezzel szerintem mi meg vagyunk. Mi világított? Ja, csak lába. Lenézek vasért, mert azért kelleni fog szerintem. Ha lehet egyáltalán bányászni. Szia Creeper! Inkább nem. Ó, itt a vas. Hát csak kérni kell. Ezt ki kell égetni, de hát követ hogyan szerzek zúzott követ? Akkor megoldjuk okosba ezt az obszidiános dolgot. És itt drága Redike azt hitte, hogy ez sikerülni fog. De nézzétek a végeredményt. Nem be akarsz gyulladni? Please, gyulladj be. Maradj csak begyullad. Akkor behúzzunk ide egy lábát ide. Akkor nem akarsz begyulladni? Az akkor ennyi. Akkor falut keresünk. Ó, van itt vas. Menj már innen, zombik! Jó, sziasztok. Rajtuk nem akarok izélni. Akkor várjátok, itt maradunk, és akkor így átmegyünk a Netherbe. Mondjuk ez így nem kellett volna, de mindegy. Mit dobja ki? Ezt a két ezért nem kell nekem. Kéne egy kis flint. Flintet, meg ugye úgy szerez az ember, hogy... Hát nem így. Nem a zombiktól szerzünk. Nem is a skeletonoktól. Szia, Skelly. Láttam itt valahol a flintet ott. Ja, ott fönt volt a hegyoldalba szerintem. Vagy mi a sódert. Annyi szörny van, de lussoljak aludni. Mert nem is tudok, mert nincsen semmi hozzá. Ender Pearl.
Ender Pearl, nézzük mennyiből lesz. Elvileg van. Nincsen szerencsés ásóm. Hát nincs, akkor szerintem ásóvalások. Ne, az obsidian! Menj már innen! Komolyan mondom. Na nézzük, mikor adja be a... Ott is van flint. Mert azért kell nekem a flint, gyerekek, tudunk csinálni egy ilyet. És be tudjuk gyújtani vele a nether kaput, és hát tudunk menni a netherbe. Remélem azóta még nem gyullad be. Jó, nem. És kész is a nether kapu. Megyünk át a netherbe. Jó, itt vagyunk a netherben. Akkor kell ezt találni. Hello. Egy erődítményt kell keresni. Majdnem leestem. Olyan rossz helyen vagyunk itt. Ne! Most viszont nem tudunk a kőre támaszkodni, mert ugye itt nincsen kő. De viszont itt tudunk erre menni. Viszonylag gyorsan. Huha! Nem esett volna, hogyha leesek. Ja, menjünk vissza. Hát ugye van aranycuccunk rajtam. Erődítmény itt nincsen. Egy parkourmester. Hol vagyok, Jézusom? Jaj, láva. Ijeszteges. A fire resistance-ünk. Akkor be is ugortunk felőlem a lávába, hogyha nem találunk erődítményt. Jézus Istenem! Jaj, meg már innen. Ezek is vannak meg, tök jó. Jó, nem kapunk olyan sebzést. Szerencsére. Na, erre csak van erődítmény. Tényleg ennyire nehéz találni? Menjetek már innen. Hát vessünk... Mennyit tart még a fire resistance-ünk? Még egy percig, akkor veszünk be magunkat a lábába. De jó, hogy itt csak egy blokkos láva volt. És eddig tartott a felvétel, mert betelt a tárhelyem. Ha szeretnétek ebből a videóból egy második részt, akkor írjátok meg kommentbe. Illetve, hogyha tetszett a videó, akkor dobd le lájkot és iratkozz fel. Sziasztok!